Sziasztok! Szeretettel köszöntelek a csatornámon, Beregszászi nyúltenyésztő vagyok, és ha ma vagy itt először ezen a csatornán, tudnod kell rólam, hogy 2007 óta foglalkozok nyulak tartásával. Először hobbi szinten kezdtem, és 2015 óta pedig tenyésztem őket. Hogy mi a köztük a különbség, ha rámész a csatornámra, a megfelelő videóban megtalálod a választ. Ezt csak így bevezetőként mondtam. A mai téma, az egyik tenyésztő feltette a kérdést, vagy nyúltartó, hogy milyen nyulat érdemes tartani, hogyha saját részre szeretnék nyulat tartani, és miért fontos, hogy szép is legyen az én tenyésznyulam. Ugye az egyik videóban beszélek arról, hogy hogy kell kiválasztani a jövő évi állományt. Na most először is az első kérdésre, tehát két részre bontanám a válaszomat, és az elsőre azt válaszolnám meg, hogy milyen nyulat tartsak saját részre. Hát nem egyszerű a válasz, én a saját tapasztalataim alapján fogok nektek tanácsot adni, és hogy melyiket fogjátok megfogadni ebből, ez teljesen rátok van bízva. Én el fogom mondani minden nyúlnak az előnyét, hátrányát, legalábbis amit már tartottam, és amit ismerek, és az alapján el tudjátok dönteni, hogy mit szeretnétek. Tehát először is beszéljünk, milyen nyúlfajták vannak, vagy milyen nyulakat tartottam már én is. Ugye, mint minden nyúltartó, keverék nyulakkal kezdtem a legelső állományomat, ilyen paraszt nyulakkal, így is szoktuk nevezni őket, és ezekben a nyulakban az volt a lényeg, hogy hát nagyon színes nyulak voltak, ugye mindenféle keveréknyúl, tehát volt bennük németóriás vértől megkezdve, hát nem is tudom, biztos, hogy 10 féle keverék, és a lényeg ezeknél a nyulaknál, hogy megvan az előnyük az, hogy nagyon olcsón beszerezhető, szinte cserélni lehet, vagy fillérekké meg lehet vásárolni, tehát kezdésre akár azt is mondhatnám, hogy tökéletes, de hátránya viszont ezeknek a nyulaknak, amit megfigyeltem, elég sok minden. Természetesen itt is vannak eltérések a hátrányok között, hogy mit nevezek hátránynak. Például az, hogy a vemhesedési arány, a szaporodási képesség, a növekedési arány, a tápanyagnak az értékesítése, amit ugye, amivel eteted, hogy mennyire tudja értékesíteni magába ezt akármivel éteted, táppal, terménnyel, takarmánnyal, és hogy milyen növekedést fog ebből produkálni. A parasztnyúlnak a lényege, hogy észrevételeim alapján legalább 6-7 hónapot kell tartani, mivel egy ilyen 2 kilónyi húst le tudsz róla fejteni, és ha táppal is tartod, még akkor se tudsz max esetleg 1 hónapot nyerni a 6 hónaphoz, 7 hónaphoz képest. Másik dolog, hogy ha szerencséd van, akkor jól fog vemhesülni. Mit jelent a vemhesedési arány? Hogy vannak időszakok, amikor egyszerűen a nyulak nem akarnak pározni, bizonyos nyúlfajták, például ilyen a németóriás, és annyira nehezen vagy tavasszal, és csak tavasszal akarnak pározni, mondjuk ilyen február és április között, és utána már egyáltalán nem akarnak új nemzedéket létrehozni, vagy megszülni, és ez természetes folyamat, hiszen térem egy anyanyúl se szeretne már kicsinyeket fialni, hiszen fél attól, hogy nem lesz táplálék, és a többi, és a többi. Ugye ezek vadnyulak voltak, és úgy lett az üregi nyúl majd saját tartásra megfogva. A lényeg, hogy én azt tapasztaltam, hogy gazdasági szempontból nem gazdaságosak, nagyon sokat esznek, ugyanúgy pocsékolnak, vagy van nagyon sok kis nyulad utánuk, de nagyon nehezen nőnek. Ha szerencséd van, akkor semmi bajuk nem lesz, és úgy nőnek fel. Ha nincs szerencséd, akkor hiába oltod őket, megteszel mindent, minden nyavaja előjön, mert ki tudja, hogy épp melyik bakkal pároztattad, milyen genetikai problémák jönnek ki rajtuk. Szóval én magát a parasztnyulat elvetettem egy az egybe.
A második ugye volt a német óriás. Nagyon tetszett a német óriás, ebben volt magyar óriás, német óriás, még régebben belga óriáshoz is hozzá lehetett jutni a 2000-es évek elején. Manapság már nagyon ritka a belga óriás, inkább már mind a német óriás kategóriába tartozik. Nem nagyon vannak vérvonalak a belga óriásból. Ennek a belga óriásnak a lényege, vagy a német óriásnak a lényege, hogy ugye hatalmas nyulak lesznek, tehát ilyen képesek akár 6-7, ha jó bezsírosodott nyulak 9 kilóra is megnőni, és ha jól néz ki, meg jól mutat, hogy az egy 9 kilós nyúl, viszont ennek is van egy csomó hátránya. Tehát egyik hátránya szintén a vemhesedési arány, amiről már beszéltem. Nagyon jó értékesíti a táplálékot, amit adsz neki, főleg ha táppal éteted, tehát nagyon meg fogja hálálni, viszont minden nyavaja előjön rajta. Tehát az azt jelenti, hogy fülbetegségtől, bőrbetegségtől, oltogatni kell szőrhullás ellen, talpfekély kialakulhat, ha nem olyan felületen tartod, és még sorolhatnám. Tehát lényegében is vemhesedési arány is, tehát tényleg évente, ha 2 állomány lefialt és felnevelt, amíg 3, az már nagyon jónak számolódott. Tehát általában 2 fialást tudott végigvinni, és 2 végletbe estek, vagy nagyon sokat fialt, vagy nagyon keveset. A nagyon sokat fialással az volt a baj, tehát ilyen 10 felettinél, hogy egyszerűen nem bírta felnevelni, vagy ha nevelte is, mert véletlenül jó anyának sikeredett, akkor egyszerűen satnyák lettek, mert ugye neki ilyen 5-6, maximum esetleg 7, amit ideális esetben fel tud nevelni, és szép jószágok lesznek belőle, de már 10 felett, ha nincsen béranyához adva, akkor satnya lesz az állomány. És arról nem beszélve, hogy mennyi minden kellemetlenséggel jár, tehát megint csak ezt is azt mondanám, hogy csak kifejezetten, ha kiváló vérvonalat tartasz német óriásból, és saját részre, hobbi szinten, mert nagyon tetszik, és azért tartod, de 20 szempontjából megint csak nagyon lent van az értéke, és ami fontos, hogy csak az 50%-a hús minden egyes jószágnak. Tehát ami azt jelenti, hogy egy 8 kilós német óriásból max 4 kiló hús lesz, mire levágod a fejét, a belsőség kijön, a bőre kijön, tehát maga a fej nélküli húsrész nyúzott állapotban a 8 kilósból 4 kiló, ami 50%, ami jó mutat a 4 kiló, de ez nagyon kevés. Tehát megint csak te döntsd el, hogy szeretnél ebben próbálkozni, de mondom, rengeteg betegséget meg fogsz ismerni, mert mind elő fog rajta jönni, ami van a nyulaknál. A harmadik, ami nagyon bevált nekem, a burgundi vörösnyúl és az új-zélandi vörösnyúl. Mind a 2 fajtát tartottam. Nagyon nehéz volt fajtatiszta új-zélandi vöröset találni, főleg anyába. Éppen ezért a 2-t pároztatva létrehoztam egy új vérvonalat, amit kb. 6 éven keresztül megtartottam, és hát előnye volt ennek a fajtának, amiért nagyon szerettem, hogy mindenevő volt, tehát ténylegesen táp nélkül is ugyanan ütembe jól tudta hasznosítani az összes bevitt táplálékot, tehát zabot, kukoricát, tritikálit, buzát, árpát, lucernaszénát, bármit adtál neki, a tápnak is nagyon örült, de megint csak ha táppal étettem, egy ilyen 10%-kal volt jobb a növekedési aránya. Viszont fialás szempontjából megint csak egy megbízhatatlan nyúl volt vemhesedési szempontból, mert bár aránylag jó vemhesedett, viszont a darabszám, amit lefialt, ilyen 4 és 6 között volt átlagosan. Nagyon ritka volt, amelyik 8-at vagy 9-et fialt volna le, és írtó nehezen nőttek. Tehát az azt jelenti, hogy 4 hónapos, 5 hónapos kor előtt burgundi vöröset nem nagyon lehetett levágni, amiben már lett volna egy ilyen 1,5-2 kilónyi színhús. Tehát legalább 5 hónapig ugyanúgy tartani kell. Viszont cserébe szinte semmilyen betegsége nem jön elő, se talpfekély, se szőrhullás, se fülbetegségek, nagyon-nagyon ritkány, vagy a kokcidózist, el is felejtettem szinte a kokcidózist
a burgundi és az új-zélandi vörös tartásánál, persze megtartva a higiéniai szabályokat folyamatosan, meg a megelőzéseket, de szinte teljesen elfelejtettem, tehát egy álomnyúl volt a paraszt és a német óriás nyúlhoz képest. És szintén elég sok volt belőle, tehát több anyát tartottam, 2-szer annyi anyát tartottam, mint amennyire kiszámoltam, hogy egyután hány kiló húst fogok levágni, és a 2-szer annyi aránnyal elértem azt a szintet. Tehát például, ha 5 anyára lett volna szükségem arra, hogy heti szinten 2 nyulat le tudjak vágni, akkor 10-et tartottam, és akkor garantáltan meg volt a heti 2 vágónyulam, csak egy példát mondok. A harmadik viszont, ami tartottam kaliforniait is, a kaliforniainál próbálkoztam, vannak tenyésztők, akik nagyon esküsznek rá. Én azt mondom, hogy valószínű nem biztos, hogy jó vérvonalhoz tudtam hozzájutni, mert csak jót olvastam én is a kaliforniairól, hasonló a burgundi vöröshöz, vagy az új-zélandi vöröshöz, tehát tudom javasolni, hogy ugyanúgy érdemes tartani. Nálam nem jött be, de mondom, valószínű, hogy nem jó vérvonalakat hoztam. És a következő nyúl, amit még tudok mindenképpen javasolni, hogy melyik legyen az, én a pannonfehérre szavazok. A pannonfehér tartása, de csak is és kizárólag, hogyha Magyarországon élsz, akkor a Kaposvári Egyetemről hozzá tenyészállományt, és garantáltan meg fogja neked hálálni, vagy olyan tenyésztőktől, akik egyenesen a Kaposvári Egyetemről, de is tudják bizonyítani, hogy onnan származik az ő fialásuk, akkor mindenképpen célszerű venni. Tudni kell a pannonfehérről, hogy egy húsfarmot veszel velük, viszont tudni kell azt is, hogy ők nem lehet csak egyszerűen terményen tartani, mert egyszerűen olyan sokat fialnak, és olyan ütemben nőlnek, hogyha szeretnénk ezt kihasználni, tehát 3 hónapos korban már elérte a vágósúlyt, és akár 1,80 kg deka színhús is van benne, tehát bőr és fej nélkül, mivel közel 60% a nyúzás után a húsaránya, éppen ezért rengeteg húsod lesz belőle. És szinte az összes betegséget, amit a burgundinál is, még azok se fognak előjönni, ami a burgundinál előjött, mint például az atkásodás a fülbe, mert egyszerűen a burgundi vörösnél ezek egyszer se jöttek elő. Figyelni kell az állomány tisztaságára, igen, áldozni kell érte, egy jó nyúlnak megvan az ára, de ha elkezdesz számolgatni, hogy itt-ott, amott az oldalamon van a Facebook oldalam, a nyúltenyésztő oldalam, ott egyszer ki is számoltam, hogy miért gazdaságosabb például a pannonfehérnek a tartása, mint a német óriás tartása. De ha tápellenes vagy, akkor semmiféleképpen ne tartsál pannonfehér nyulat, akkor mindenképpen a burgundi és új-zélandi vöröset javasolnám, vagy a kaliforniait. És most a második kérdésre, hogy miért kell, hogy szép legyen a tenyésznyulam, hát csak kezdjünk el gondolkodni. Amikor egy állatnál például lekonyul a füle, vagy esetleg a tartása nem olyan, vagy a gerince ki van csúcsosodva, tehát hiába eteted érzed, hogy nem húsosodik úgy, akkor ott valószínű valamilyen genetikai probléma lehet, tehát az a nyúl nem egy tökéletes példánya a saját fajtájának. Ez olyan, mint az embereknél. Vannak emberek, akik szép 1,80 magasnak születnek, erőteljesek, bármit esznek, egy gramot nem híznak tőle, terhelhetők sok mindenbe, mert olyan a felépítésük, olyan a genetikájuk, az ő apjuk, anyjuk is ilyen volt, és vannak emberek, akikre csak ráfúj a szél, és már betegek lesznek, és valahogy így próbálom ezt átvezetni, hogy miért fontos, hogy minőségi nyulat tartsunk, és mi a legszebbeket válasszuk ki mindig a továbbtartásra. Minél deformáltabb és satnyább az állományod, annál deformáltabb és satnyább leszármazottjai lesznek. Lehet majd benne egy-két mindig jó, ami szép példány lesz meg és a többi, de ha nem fogsz törekedni arra, hogy fültartásban, állásban, henger alakú legyen a nyúl, tehát jó legyen a hús
termelése, jól tudja értékesíteni a táplálékot. Sőt, van olyan nyulász ismerősöm, aki egy idős bácsi, aki úgy válassza a nyulat, hogy ez még mind kevés, megnézi a székletét, hogy milyen bogyókat kakil ki. Hogyha ilyen pici kis bogyókat kakál ki, ő azt a nyulat soha nem viszi tenyésztésre, vagy soha nem hagyja meg. Mert megfelelő kell, hogy legyen az emésztőrendszere is, éppen ezért minél nagyobb és szárazabb bogyókat enged ki a nyuszi, tehát ilyen nagy bogyókat lát egy nyúlnál, annál egészségesebb minden téren. Úgyhogy bízok benne, hogy választ kaptatok a kérdésekre. Így is 15 percesre sikerült a videó. Elnézést, egyszerűen annyi információ van, hogy nem lehet rövidebben elmondani. De ha végignézed, akkor garantáltan minden információt megkapsz majd. Köszönöm szépen a figyelmeteket, ha tetszett a videóm, akkor lájkold, oszd meg, és ha lehet, akkor ha még nem vagy feliratkozva, akkor kérlek iratkozz fel a csatornámba. Ezzel is segíted majd a munkámat, és ajánld az ismerőseidnek is. Szép napot nektek, sziasztok!